Szeptember közepén megrendezésre került a Lakberendezők Országos Szövetségének őszi konferenciája, melynek helyszínéül a Kopaszigáton lévő Öbölház rendezvényterem szolgált. Idén mi, a Divas Home is kiállító partnerként vehettünk részt az eseményen. Az idei konferencia hívószava a kapcsolódás lett, mivel sosem volt még ennyire fontos az összefogás és a szakmai kapcsolatok építése, mint napjainkban. A szervezők sok finom étellel és itellel is készültek. Itt éppen azt láthatjátok, ahogy Csilla ilyen bájos művészi módon csipeget, itt pedig Zsuzsi falatozik aranyosan, mintha valami illegális dolgot követne el megbújva a virág alatt. Visszatérve a kapcsolódás alapkoncepciójához, a rendezvény fő célja, hogy mind a gyakorló, mind a pályakezdő tervezők megtalálják, illetve újra rátaláljanak azokra a partnerekre, akikkel kapcsolódva együtt könnyebben átlendülnek a nehezebb éveken. A konferencia adta lehetőségek során találkoztunk ismerős és új arcokkal is a szakmából. Így többek között volt alkalmunk prezentálni, hogy mire is képes a mi kis szuper rom tervező programunk. És hát azt kell, hogy mondjam, nagy sikere volt, de ez nem is csoda, hiszen a romkanapéink mérete akár 10-20 cm-enként változtathatóak, illetve személyre szabhatóak. Lakberendező partnereinknek egyébként VIP klubtagságot is ajánlunk, mely számtalan előnnyel jár. És az első 50 regisztrálónak ilyen kis cukisággal is készültünk, Divas logóval ellátott édesség. És hát itt pedig a csapat másik fele, hiszen ez idő alatt mi a bemutatóteremben fogadtuk a kedves ügyfeleket, és végeztük a napi feladatokat Borival. A nap végéhez érve kicsit elromlott az időjárás, és a kacsáknak is vélhetően elegük volt már a nagy fennforgásból élettelük környékén. Így este 7 óra körül véget ért a rendezvény, egy szuper napot zártunk. Köszönjük a szervezőknek és a résztvevőknek egyaránt! Another nigga,